Szóval, mik az arányok? Hol vagy? Jó, valahol. Basz, meg nem vettem elő a... Jó. Valahol itt. Itt a faj. Itt előtte azt mondták. Cinnamon stick. Le kell darálni. Turmix. Jaj, de jó! Igen. Lét, vagy a száraz dolgok. And if you hear this and they're gone, bend your back, gone, bend your knees. Ki jött a fikám? 2 kanál. Vagy mi? Luca, Luca, mi a fasz csinálsz? Abba. 25 dekát, jó? Menjék el! 2 deciliter! Ki van itt? Ez a Luca. Jó. Nem. De tegyük bele a... Ki... Ez így jó. De mi volt itt? Hallottam! Luca kérdezi, hogy mennyi cukor kell vele. 10 deka. Azaz, söpörd. Elég. Hol a csap? Mi? Hol a csap, Luca? Önts bele. Azaz. A vaníliás cukor. Igen. Annyi 2? 3. Te csinálsz valamit? Mi kell még? Só. Csipet só. Süpet, só. Salty man. Mi a fasz? Szerintem a száraz hozzávalókkal meg vagyunk, ugye? Mi? A seggedben van valami? A seggemmel keverjem össze? A fe... Mit csinálsz, Luca? Mi? De benne van a tej! Mi? Nem! Hol vagy? Megvettél erre. Szomjas vagyok. Ölelj magadhoz, gyere, öleld a szeret. Hello! Ez almalé, vagy barack. Ez barack. Van paradicsom is. Mi van? Neked kell? Ez nagyon finom. Mi? Te ne vágjál ebbe! Kész? Egy tejet? Nem! Akkor megpróbáljuk kisütni, aztán ennyi. Nem. Nem. Liszt. Bele. De Jó. ilyennek kell lenni, ilyen lötyögősnek a Nem. tiszt? Ó. Ti? Mi a fasz? Ez mi a fasz? De valamit nagyon rosszul Mi? csináltatok. Akkor még rakjak bele lisztet, nem? Igen, meg cukrot is akkor. Hát bazd meg! Ez lötyög. Hát mondjuk most már egy fokkal jobb. Jó lesz. Jó. Jó lesz. Fú, de rossz íze van. Elfogyott a liszt amúgy. Pancsó, van valahol liszt? Kell bele baking powder. Ott kell lennie. Szia, Luca. Szia. Nézd, baking powder. Itt ott. Jó, hát igazából ebben van egy csomag. Ja. De mi kell? Liszt. Szar. Keksz. Van itt keksz. Egy kis keksz. Kérsz? Nem. Én nem kérek. Hol van a törlőkendő?
Mi a fasz történt itt? Ne haragudjatok! De tényleg! Itt konkrétan... Hát még van benne. Gyere, mama. Várj egy kicsit. Most belapom ezt. Akkor fejezzük be ezt a akármit csinálást. Hát, mégsem rákapcsolódtak én. Akkor kapcsolod rá a saját Percésén barátok. Ja, én a csapatból nem választottam.